Hát elkezdődik, és akkor fölülök a biciklire, és megyek a parlamenthez. Itt nem is fogsz időt tölteni, de hát 3 óra lesz, míg odaérnek az emberek, nem? Hát, nem tudom, meglátjuk, nem tudom, hogy ez úgy kezdődik, hogy elindul, és akkor fokozatosan csatlakoznak hozzánk, hogy Sándor, tudsz elmondani valamit? Hogy kialakul a lánc maga, és aztán elindul a dokumentum, és megy. Ja. Megy hódító útjára. Most az Sándornak nem tetszik valami a szövegelme, de mindjárt mondja, hogy nem. Ez kurva hosszú. Húzzuk belőle? Nem kell beszédet mondani. Nekem az Adrián mondta. Azért van, hogy segítsenek nekünk, szóval nem hiszem, hogy Csí, Adri, mondd. Hátul vagyok. Dohányzó. Önkényes dohányzó. Itt. Nem dohányzolás van, hanem komoly munka. Itt van a sajtó, én már elmondtam neki azt, hogy fog kinézni a stafétamenete, a kesztyűs lánc stafétamenete, neki azokról az akciókról, amikről érdemes a sajtónak tudnia vagy beszámolnia, arról, mert nem fogják tudni, a sajtó nem fogja ezt átlátni. Ez nagyon beteg lesz. Szerintem. És itt remélem. Akkor mondom. Mondhatom? Bringával megy a Regős Simi mellette, és elindul a Duda Éva tánckar, akik végigveretnek az egész láncon. Fővám téren ott lesz egy csapat, akik technót fognak veretni, és gördeszkások és street artosok lesznek ott. És amikor megérkezik a Kossuth térre a parta, akkor ott Misi átveszi, mond pár mondatot. Szerintem melyik a legjobb spot, Sándor? Kinek? Milyen korosztályban? Nézd meg most! Most nézd meg! Bocs, téged keresett Csí. Csak odáig fel kell tőlünk. Történelmet írtatok? No, nem. Ennyit, hogy Köszönjük a támogatást. Most jó ez a szöveg, ami van. Igen. Hívsz el a történelmet írtunk. Persze. Oké. Nem baj, hogy elkapattad magad, ez azt jelenti, hogy van ambíció. Van mögötte szív. Okay. Nagyon nagy vagy, Janka. Kurva jó. Szerintem főleg úton kell mennem egyébként, mert akkor lesz a tömeg. Ki? Itt az út. Jó napot, húzzunk maszkot? Sándor Dániel Máté vagyok a... Szervusz, udvaros Dorottya vagyok, szia! Szia! Jó napot kívánok, Jó Vörös napot. Robert vagyok, szevasz. Sándor Dániel Máté. Máté. Menjünk beljebb egy picit, és akkor elmondom a dolgokat. Maszkot tudunk majd adni? Sárga maszkot? 2 darabot. 2. Meg tudom most mondani, ha valaki leírja fejből, tudom. És mindenki a karta érintésével, várjál csak valami... Halló, ki az? Bocsi, mondjál nevet. Szia. Mindenki És mi a kérdés? segíti annak célba jutását. Az én célba Íme a karta. Legyen a végén még egy mondat, hogy ezennel útjára, ezt én fogalmaztam meg, de Rendben. ha máshogy gondoljátok, ezennel útjára indítjuk a kartát, és mindenki, aki megérinti, segít, hogy célba jusson. Nagyon szép. Nagyon szép, gyönyörű szép. Szia! Figyelj, a radnótisokkal, örkényesekkel, bárki ott van, segítsetek be a parlamentnél, mert ott állnak az emberek, és ott a Zeneakadémia mindjárt elkezd, de légy szíves, segítsetek be ott. 15 másodperc. A parlamentnél. Igen, köszi. Oké. Akkor a Dorottya az nekem fogja adni? Igen. Jó, akkor nekem Te adod a Diának, mehetünk. Jó? 2. Az Európai Egyetemek autonómiáját rögzítő kiáltvány, a Magna Carta Universitatum, az egyetemek politikai és gazdasági hatalomtól való elkülönülését hangsúlyozza, és az egyetemek erkölcsi, szellemi függetlenségét emelik ki. Ezennel útjára indítjuk a kártát. És mindenki, aki megérinti, segít, hogy célba jusson. Gyere ki egy kicsit.
az őrültséget. Fővámra vagyok nagyon kíváncsi, ott szerintem nagyon durva veretés megy. Esetleg elmennének az emberek, mert a karta elhalad és mennek tovább programokra, nyugodtan keressetek spotot, bármit, menjetek programokra. Hajrá! Milyenek, ha azt beszéljék meg, tényleg ezt érzem. Milyenek, ha így beszélnek szakmai dolgokról, könyörgöm, egyszer az életben. Ha arról beszélünk, hogy itt ez egy szakmai grénum, meg hogy ez az egész egy ilyen szakmai döntéseknek a hosszú sora következik most, akkor kezdjenek el a szakmai dolgokról beszélni, és ne pedig arról, hogy kinek a kurva anyja vitte el a homokozó lapátomat, tényleg. Vignyánszky úgy viselkedik az egész helyzetben, mint hogyha kiskorában az Asher elvitte volna a homokozó lapátját, erre Vignyánszky megvette a homokozót, de még mindig nem kapta vissza a lapátot az Ashertől. Januárban belengednek egy ilyen Budapesti Összművészeti Egyetem nevű elképzelést, ez az alapítványi átállásoknak a rendszerében. Szóval ezzel egy ilyen nagyon aktív hallgatói diskurzus, meg alakul egy csoport, ahol szépen tényleg belső fórumként kezd működni, hogy akkor most csak ezzel mi legyen. Vignyánszky Attila egyre durvábbakat mond, egyre több rágalmat mond, egyre több hazugságot mond, felbátorítik a Teátri Társaságnak a több tagja is, interjúk jelennek meg velük, stb. Majd egyszer csak bejut a ménkű, amikor július végén megtudjuk azt, hogy ki az 5 kuratóriumi tag. És ez az 5 kuratóriumi tagnak Vignyánszky Attila az elnöke, velem a Világi Oszkár, aki a Dunaszerdahelyi foci csapatnak a tulajdonosa, mellett az ottani olajcég, olajipari nagyvállalatnak, a Slovnafnak a vezérigazgatója, aki kicsit ellentmondásos figura egyébként, nagyon-nagyon nagy barátja a miniszterelnöknek. És Bacsa György, aki egyébként mindig valahogy valaki másnak a kapcsán kerül be a hírekbe, tehát ő saját magáról hogy nem nagyon lehet találni egyébként semmit. Ez egy fiatal 40-es fickó, MOL-nak a stratégiai igazgatója. Valakinek nem tudjuk, az unokatestvére, és akkor egy ilyen céghálós történetből ott van. Ez hihetetlen, geci. És még a forgalom is tud menni, mindent megcsináltak. De hogy most arról van szó, hogy lesz egy nap, amikor így elfoglaljuk, vagy így a hallgat. Kurvára nem. Vagy én nem, de hogy ti. Vagy akkor nem tudom. Szóval, hogy emberek elfoglalják. Elfoglaljuk hónapokra az egyetemet itt arról. Az a jó, hogy örökre. Igen. Aha, tehát ugye ez a Szerintem így kell tervezni, hogy örökre, és majd hetekre előre tervezünk, és aztán utána majd öngerjesztő módon hónapokig fog tartani, addig, amíg nem történik valami változás. Amiről most beszélünk, az a nyitánya. A beköltözésnek, annak egy nagy játéknak kéne lenni. Az őrség elkezdi a beköltözést, sátrakat építünk erre az aula kirakat oldalra. Szállítókötelek, teregetés, elindulott valami fajta élet. Ez a Színház és Filmvészeti Egyetem felirat is lecserélődne, egy szabad hallgató köztársasága néven indulna el, és lenne egy ünnepi bejelentés a foglalásról, ez valami kiáltványszerű történet lenne. Ugrok 31-re, mert ott van a drasztikus váltás, ez a szeptember 1-es nagy alapítványi átállás. Itt először egy temetés jutott eszünkbe, majd rájöttünk, hogy nem inkább legyen egy kurva egy ünnep. Ezért szeptember 1-én egy nagy alapítványi utcabált tartunk a Vas utcában. És tegnap volt egy kurva fantasztikus ötlet, hogy nekem az még ma is nagyon-nagyon tetszik. De a Bálint ötletéből indult, és az kristályosodott így ki, hogy két ember kiül a betontetőre, és 1 órán keresztül csak jó, oké, ezt meglátjuk, hogy az átlag életkor mi lesz. Én örülnék, ha lennél, aki csak ülni bír már. Tehát hogy a lényeg az, hogy itt több napon keresztül folyamatosan valaki ott, és ez a fegyelmezettség, ez a nem tudom, mekkora, hogy a Mácsai Pali ott állt 1 órát. Nem tudom, tehát hogy ennek nagyon-nagyon sok jó oldala van. Illetve itt jön szóba a tanároknak a kérdésköre, hogy az oktatás az milyen formában tudna létezni, hogyha létezik. Vannak azért emberek, akik előálltak egész jól átgondolt, vaskos és megfogalmazott javaslatokkal arra vonatkozóan, hogy kéne a színműt átszervezni.
És ezeket a csomagokat, például mondjuk a Schilling iPadnak a csomagját, azt egy kidolgozott formában ott így prezentálni lehetne, és meg lehetne vitatni, amire akár lehetne 2 napunk. De meg ez a fő profilja, nem továbbra is az egyetemfoglalásnak, hogy lezárkózunk, hogy tudjunk eleget, és hogy meg tudjuk fogalmazni, hogy mind szeretnénk változtatni. Mi lenne, ha ma, és akkor a Barni is be tud csatlakozni, meg mindenki, hogyha ma bemennék a radikális elnevezésű szobába, és akkor azon kezdenék el gondolkozni, hogy pontosan mik is azok az eddig lefektetett dolgokból, és ehhez most hozzá lehetne tenni. Csak lenne egy kérdés, hogy azok a cicettetek pontok. Hát, hogyha feltétlenül szüksége van az idegrendszerednek. De hogy akkor beszéljünk arról, hogy mik azok a pontok, ahol mi ezzel az egésszel ízlésesen és elegánsan, ugye összetűzésbe tudunk kerülni a hatalommal. Halló, tessék? Figyelj, szia! Ki vagy te most? Kivel beszélek? Misi vagyok, szia! Misi, a 6. pontnál nincs elegendő szalag. Igen? Hámoranát felhívom, jó? De ki kell szállítani, várj, addig Erikbe kommunikálni, jó? Oké. Oké, Aliha. Ciao. Aha. Csak hogy ne lepődj meg, hogy az lesz, azt hiszem, hogy az örömódát fogják elkezdeni énekelni halkan, ahogyan a kártát. Aha. Az alá elmegy a szöveg, és amikor hozzád ér, befejezzük, addig kirakja, és újraindul a zene. Oké, ez mi? Ezzel kell vágni majd a sarkát meg. Minek? Minek a sarkát? A csartát, mert kemény borításra, csak elküldik a színítől most, hogy legyen át is egy... Berakom, mert legkevésbé fel tudna helyre rakni azt a sucset. Nem tudod elvágni, húzd a maszkod és rágd szét. Nem látom ezt most, milyen hülyén van nézni. Itt jön át, ott a BTK mögött, izénál, ott a múzeumkörútnál valahol. Aha. Itt vagyunk most, azt a múzeumkörút kávé. Hello! Tényleg beszédes az egésszel kapcsolatban, hogy most az, hogy erről a kuratórium, vagy nem kuratórium, hogy ebben van egy igazából, hogy csomóan, akik nyilatkoztak SF-sek, tehát hogy azt mondták, hogy alapvetően nekünk ezzel a kuratóriumi formával semmi bajunk, ez még jó is lehet, csak nem így. Viszont akkor kiukadunk oda, hogy el kell utasítanunk azt, hogy a pénzosztó szervek bármilyen módon hatalmaskodni kívánjanak felettünk, és kivegyék a fékeket és ellensúlyokat abból a rendszerből, amiben pont az a lényeg, hogyha közpénzeket osztunk, akkor ott nagyon-nagyon sok minden áll a között, hogy valaki leoszthassa a pénzt annak, akinek neki tetszik. Valószínűleg az lesz, hogy kapunk egy olyan pénzösszeget a nyakunkban, olyan ajánlatokkal, hogy azt lehet mondani megint, tanárok is ott maradnak, minden marad régiben, csak el is mondták az izéből a Baj és Rózsa, elmondták ezek a faszok, hogy szépen lassan el fogunk folyni egy Magyarország értékeit és a nemzetet erősítő egyetemé. Én ezt tudom. Az a baj, hogyha megvárjuk, nem az, hogy felégedik igen, a papírt, csak akkor ez ha megvárjuk, hogy ezek a munkacsoportok táblázatokba rendezzék a pro és kontra érveket, ami meg fog történni, tehát hogy ez olyanok szövegezik ezt most, akikről tényszerűen tudom, hogy tehát, hogy ők is azt szeretnék, hogy legyen világos, hogy hazugság a pénzelkecsegtetés, és alattomos, és nem szabad belemenni. Tehát, hogy pont ezt akarják kimutatni a világságnak, és nem azt, hogy most tehát, hogy pont a párbeszéd illúziójából szeretnék kirángatni a közöget, és nem... Az nem van akkor. Erről magunk között nem tudom, mennyire van most értelme ennyit beszélni. Azért van értelme ennyit beszélni, mert ott fog ülni 300 ember az Ódri színpadon, és azt fogja várni, mint szerintem eddig is vár, hogy valakik mondjanak nekik egy olyan alternatívát, egy olyan
hogy hogyan lehet, mi a módja annak, hogy ettől az egésztől teljesen elzárkózzunk. Milyen utak vannak erre. Fel lett dobva ez az egyetemfoglalás, mert jó előre, ez láthatóan egy szimpátiát váltott ki. Ezt kell tovább erősíteni, hogy megjön az alapító okirat, és tényleg felgyújtjuk ezt az alapító okiratot, és már is ott van egy helyzet. Ez jelenleg nem egy olyan ország, ahol te a többségi szimpátiát el tudod nyerni bármivel, ami viszont az, hogy miért állandóan te változtasd meg, és te kös kompromisszumot, aminek semmi értelme, tehát sértőnek kell lenni, és kész, nem fog mindenki szeretni. De akkor viszont mi értelme van? Az, hogyha tudsz erőt demonstrálni, hogy valami tényleg fennakadást tudsz okozni. Viszont, hogyha már mi ezt képviseljük ezt az egészet is hallgatók felé, biztos vagyok benne, hogy sokkal érdemesebb olyat, amiben ők is a nagy részük belemegy, és nem biztos, hogy belemennek egy olyanba, amik tőlük nem szimpatikus. Hogy erre gondolok, hogy közben folyamatosan figyelni kell, már csak a meggyőzés. Arra a fajta őszintességre való törekvés, hogy nem azt mondani, hogy és akkor elmegyünk, de ilyen békésen fogjuk csinálni, és majd ott helyben majd pusolgatjuk őket ilyen sunyi módon, hogy ez nem, hanem alapvetően a legelső gesztusban nagyon-nagyon őszintén és nyitottan ott kell állnunk 15-en, Gyújtó, ugye? Hogy ott állunk 15-en, és tényleg az látszódik, hogy egyszerűen tűz van ebben a 15 emberben, és azt tudjuk mondani, hogy mi ezt 30 éviként így akarunk bevonulni, ilyen hangzavarral akarunk bevonulni, utána másnap toborozni akarunk, és kimegyünk az utcára, és igenis oda megyünk az emberekhez, és azt mondjuk, hogy mi kurvára ebbe vagyunk, és gyertek ma este is. 31-én utcabált szervezünk, ahol utána tényleg felgyújtunk egy nagy rakás, SFS, nem tudom micsodát, ez lesz, tüzet fogunk rakni, gyertek! Dokufilm MA. BA. BA. BA, nem? MA. Akkor nincs is BA. És most vagy végzős. Ja. Ez harmadik. A bejutást. Csak hallgatom. Ne csinálj feszkót! De. Nekem is van, dolgozunk a zárkörűen. Tényleg, de ez nem semmi személyes. Ez semmi személyes. Ez mindenkire kiterjed a film. Mi lesz az a nagy titok? Hát majd kiderül. Ja, hogy tudjak már meghozni. Hát az a baj, hogy majd a végén fog csak kiderülni, hogy mi van. Mert még mi se tudjuk, ez csak egy felmérés. Ja, felmérés. Igen. És kitiltanak el. Hogy fogom az ajtót kinyitni? Hogy szellőzzön, meg ilyesmi. Kinyitjuk miatt, én nagyon felelősségteljesek vagyunk, kinyitjuk miatt az ajtót. Mindegy, csak forradalmat ne csináljanak. Ja. Ilyen ne legyen meg. Hát ne menjünk tüntetni, ne legyen forradalom. Ja, minden maradjon úgy, ahogy van. Fűgomba, meg ilyesmi. Legyen ez minden. nem kell. Nyugodtan legyen rosszabb nekünk, ez nem zavar minket, csak hadd legyünk ki, Nem lesz jobb. Nem. Ide is lehet jönni. Attól lesz jobb, hogyha hagyjuk. Ezt bezárom, és csak az legyen nyitva. Azt mondtuk, hogy, bocsánat, hogy följött az ötlet, hogy egyetemfoglalás, passziváltatás. Aztán elkezdtünk arra beszélni, hogy egyetemfoglalás, de hogy? Hogy fogalmunk egyetemet? Aztán elkezdtünk arra beszélni, hogy szabad egyetem, csomó előadás, ami erről szól, hogy egyetemfoglalások, a izébe, a diáklázadás, stb. Tök lelkesek vagyunk. Elmegyünk erre a fórumra, passziváltatás, egyetemfoglalás, ez így legyen, úgy legyen, amúgy legyen, és akkor erre mi történik? Alakul egy munkacsoport, 2 héttel a alapötlet felmerülése után alakul egy munkacsoport arra, hogy ja, utána nézzünk itt dolgoknak, hogy amúgy ennek a jogi, meg az ilyesmi háttere az hogy van. De az meg, hát nem, tehát hogy mi történt akkor 3 hétig? Tehát arról volt szó, hogy forrunk egyetemet, jó, oké, forrunk egyetemet, akkor mindenki tök aktív lett, úristen, hát most akkor egyetemet fogunk mindannyian, én is ott leszek,
foglaljuk az egyetemet, találjuk az akciókat, tehát csináljuk az összes ilyen a küldsint, azt megcsináljuk, hogy ez lesz, itt lesz, így lesz, ilyen akciókkal, olyan akciók, ezekkel az emberekkel minden megvan, de a háttér meg egyáltalán semmilyen forma, hogy most van két ember így telefonálgat, meg szaladgál, meg taszhoz, meg nem tudom hova, hogy akkor most jó, hogy ezt szépét hogy lehet csinálni. Ha egy 21. századi, modern, a mostani korra reflektáló, progresszív, előremutató művészeti képzésbe akarunk részesülni, akkor ezt nekünk most itt az alkalom, hogy lefektessük. A Big Picture ez meg az, hogy itt történik egy szóval a Big Picture ez meg az, hogy itt történik egy erőszakos politikai hatalomátvétel ezen az egyetemen, ami nem az első ebben az országban, nem is az utolsó, de a mi tökünk az most lett vele tele. Lehet, hogy rosszul érvelek, vagy nem tudom, de én tényleg most tényleg itt tartok ezzel. Jelen pillanatban, hogy én annyira nem hiszem ezt, vagy nem látom ezt. Úgyhogy értem az érveket mellette is, meg ellene is egyébként. Tehát, hogy én nem ellene vagyok az egyetemfoglalásnak, én nem hiszek benne. Tehát ez is egy pontos különbség, hogy azt mondom, hogy nincs Isten, mert biztos van, csak én nem hiszek benne. Nem. Nem azt mondom, hogy ez egy zé. Én nem hiszek benne jelenleg. Írjatok, hogy nektek Jó. Azt érzem, hogy egy csomó mindenki számára ez a karrier megtagadó művészi radikalitás, ez vonzó, és számomra is vonzó. És azt nem értem, hogy lehet az, hogy ennyi mindenki számára nem vonzó. Tehát, hogy ha rohadt rossz a helyzet, akkor miért félsz attól, hogy a diplomád nem lesz meg, ha egyszer úgysem fog semmit érni a diplomád, ha egyszer úgyis egyre inkább üldözött kisebbség leszel, akkor miért nem próbálod megélni ebben a szabadságodat, a közösségi érzést, meg azt, hogy tudsz erőt képviselni mégis többiekkel együtt. Tényleg minél többen vagyunk, minél inkább egy tömegről van szó, és nem pedig egy klikről vagy egy kis branchról, ezek az esetleges sérülések, vagy nem tudom, ezek egyre jobban csökkennek. Tehát nyilván, amíg 15 emberről van szó, és mondjuk közte vagyok, akkor az én kirúgásom van veszélyben. Az én név szerinti szardobálásom lesz előtérbe helyezve. Viszont, hogyha itt egy közösségről van szó, akkor ez az arctalanság, ezek a maszkok egyébként ezt elősegítve, ez minél inkább biztonságban. Tehát a személyes konfliktusvállalás az egyre jobban csökken, azt hiszem arányosan a népességével. Megyünk tovább az osztályokkal? Kövire. Első színész van? Én Abigail vagyok, és szerintem a többiek nyaralnak, mert nem olyan aktívak. De most így kérdezgetem őket, és szóval, hogy úgy tűnik, hogy még nem állt össze egy erős osztály, és ezért nagyban függünk a tanárunktól, ő meg még nem nyilatkozott, hogy mit gondol erről. Nagyon érdekes probléma az, ami itt felmerül, azt hiszem, mert tényleg azt hiszem, hogy veszélye az akciónak valahol az elsőség folyamat tekintetében, hogy nagyon erősen a tanári véleményre fognak hagyatkozni, és kevésbé Amit most mondott, csak erre hadd reagáljak, hogy most beszéltünk a szünetben, és a szünetben alakult, vagy beszéltünk erről, hogy pont ezért, hogy ne kizárólag a tanárok véleményére hagyatkozzanak, és egyszerűen nem is elvárható szerintem az elsősöktől, hogy ez ne így történjen. Ezért csináltunk most egy olyan csoportot, elkezdjük ezt szervezni, hogy információkat fogunk átadni, és elkezdjük tájékoztatni őket mindenről. És objektíven arról is amúgy, hogy miben van igaza, és hallgatóság többi tagját is természetesen. És ez azon a munkacsoporton keresztül, ami most az este elején alakult, akik tudni fogják ennek a keretrendszerét, az Adrián lesz az arca talán a videóknak. Ez szerintem most már látszódik, hogy ez vagy nagyon fájdalmas lesz, vagy nem lesz. Viszont ha fájdalmas, akkor ez végre valami. Ha nem fájdalmas, akkor meg tök mindegy, hogy micsoda, akkor meg semmi.
nem tudom, hogy lehetne begyújtani mindenkit arra, hogy bizony meg kell a szöges gecivel csapkodni a hátadat ahhoz, hogy odafigyelj. Nem véletlenül gyújtogatják fel magukat az emberek Tibetben, és nem csak zászlóval bezárják az ajtót. Most megvalósul ez a kuratórium, ahogy kívánt ez a törvénytervezet egyszerűen, és nincs az a határ, amelyek nem mennék el, mert ez egyszerűen nem élhető. És hogy ez a legrosszabb, ami történhet, és bármi más, ami történhet, ha akár egyedül sátorozok a Szentkirályiban, vagy egyszer a Vas utcában, és mindkét helyen, és mindenhova átmegyek, és egyedül vagyok, és nevetséges vagyok, és azt írja rólam az origó, vagy nem tudom, hogy micsoda hüllő vagyok, vagy mit tudom én, az sem lehet rosszabb annál, ami készül. És Gondoljuk teljesen újra. Ezt az egészet teljesen újra. Aha. Hogy? Covid. Ja. Tehát én jelenleg azt gondolom, hogy itt embereket egy célért egyesíteni annyira nehéz, hogyha valakinek sikerül, akkor abból a NER lesz. Tehát, hogy így ez, hogy úgy érzem, hogy már az, hogy 10 ember ugyanazt akarja és gondolja, az egy olyan erejű és annyira elérhetetlen dolog, nagyon úgy tűnik, hogy tényleg, hogyha egy évszázadban egyszer sikerül, akkor az a csapat az szét tud lopni egy országot, de simán. Tehát, hogy nekünk ez így nem fog sikerülni, gyerekek. Nincs elég baloldali kultúrája az embereknek, ez az egyik, a másik pedig... Ez a tegnap? Aha. Én azt érzem, hogy embereket nekünk tényleg meggyőzni kell, mert emberek folyamatosan keresik azokat a kis kapukat, kis problémázásokat, amivel ezt a dolgot el lehet kerülni. Azt lehet mondani, hogy már pedig mi elkezdünk valamit. És tök mindegy, hogy hányan vannak benne. Mert majd benne lesznek, vagy nem lesznek. Olyan helyzetbe kerültünk, hogy igazából nekünk kell a legnagyobb felelősséget vállalnunk. Igazából az egészben, mert hogyha úgy adódik, hogy nem állnak mögé, akkor abból nyilván mi fogunk a legrosszabbul kijönni. Valahogy tényleg annak kéne lenni így a fő szempontnak, hogy létrehozni egy olyan légkört, ami ettől független. Ami a politikától, vagy ettől a fajta pártpolitikától független tud lenni. És nem attól lennék elégedett, hogyha Vinyánszky Attiláék eltakarodnának a picsába. Ezek egészen más síkon mozognak, hanem inkább attól, hogyha ennek a képzésnek lenne tényleg értelme. Csak a kettő összefügg. Fegyvertelenül a rendszer ellen, ennek semmi realitása. De annak, hogy fogni magad és alapítani egy független stúdiót, ami először teljesen non-profit és nincs is benne pénz, de van benne valami tömeges támogatottság, meg van benne valami, ami miatt egyértelmű, hogy ez az SZF-nek is a szellemi örököse, és hogy azt a hagyományt őrzi meg és újítja meg, ami onnan jött, hogy az a szellemiség átmentődik valamibe, ami viszont nem bekebelezhető, és először nincs is benne pénz. Engem a támogatók azok csak akkor érdekelnek, hogyha a hallgatókban meg tud születni itt egy dolog, mert értem, hogy ez az ügy túlmutat a hallgatóságon, de hogyha ez nem a hallgatóknak az ügye, és láthatóan a hallgatóknak ez nem ügye, hanem félelemből, attól, hogy gyávának fogják tekinteni őket, megszavaznak egy 3-as opciót, mert abban benne van egy kicsit a lázadás, de igazából csak a kompromisszumról szól, akkor, hogyha az ódrin ülve az ember nem mer lázadni,
akkor hogy a kurva anyámba merne lázadni, hogyha egy egyetemet el kell foglalnia? Mit akarunk? Tehát csodát akarunk tenni? Tehát, hogy embereket ráébreszteni arra, hogy ez nem erről szól, vagy hogy ez... Maradjunk valamiben. Nem, szerintem legyen, nem maradjunk semmiben. És akkor mondjuk azt, hogy mi kiszálltunk a szervezésből? Én azért aludnék egyet még a dologra. Most lehet, hogy holnapra meggondolom magam. Szabad ország, szabad egyetem! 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 Jó. Szia. 3 sorban? Igen. Sziasztok. Jó. Mindjárt küldünk erre embereket, hogy legyen valami 6 kilométer ember, és már 3 sorban állnak. 15 000 körül lehetünk. Ez a baj, hogy túlsik az ember. Gratulálunk és kitartás. Köszönjük Bízunk szépen. benne, hogy minden sikerül. Látja, minden korosztály képviseltetünk. Látom, és nekem ez nagyon megható. És szerintem többen vagyunk, mint jóval, mint 5000. Nem tudja, hogy mi van ott. Rengetegen. Én a vasútától jövök, Ja. és végig állnak. Honda hova álljak be, és mindenhol így állnak. Egy Igen, ez- ölelést hadd Jaj, adjak de ki. Tudom, óvatosan, hogy ilyen nem óvatosan, ízlik. Jó, vigyázzon Köszönöm magára. szépen. Jó? Semmi gond. A saját szüleink hívnak föl minket minden nap azzal, hogy na mi van, hogy álltak, most mi a következő terv, mi a következő akció. És akkor így azt érzem, hogy bazd meg, ti nem csináltatok semmit az elmúlt 30 évben. Vagy így tök sokan érezzük egyszerre, vagy hogy így nem érezzük azt, hogy a zászlónkra tűzhetjük ennek a kormánynak a megbuktatását. Egyszerűen ez nem egy gyújtópont, ez egy elitiskola a belváros közepén, ami legfeljebb a felsőoktatási privatizációnak vagy a teljes felsőoktatás privatizációnak a farvízén tudott volna úgy felúszni, vagy azt maga mögé rántva tudna úgy gyújtópont lenni, hogy az ne csak mondjuk ezt a szakmát érdekelje, ami még, hogyha a törésvonalakat nézzük, még ennek a szakmának az ellenzéki, bocsánat, fogalmam sincs, hogy hol vagyunk, ez már a Dózsa? Ezt a felúszást, vagy a magunk mögé rántást, vagy a zászlós hajó szerepét meg nem kezdtük el célirányosan betölteni, mert a hallgatóság egy része nem ért egyet azzal, hogy ez lenne a dolgunk. Én se tudom, én naponta 3-szor megkérdezem magamtól, hogy igazából szükséges-e ez az egész, rám szükség van-e benne, vagy arra, amit én gondolok, szükség van-e benne, szóval ez ilyen tök skizoid helyzet, hogy mi a feladatunk ebben, vagy nem tudom. Ja igen, bocs, teljesen igazad van, mert ez az Árpád hídnál van. Bocs, teljesen igazad van. A Teve utcába megyünk bejelenteni a következő demonstrációt. 31-én lesz egy utcabál, de egyébként ezzel a főtörzsőrmester asszony, azt hiszem ő, akit most már személyesen hívunk. Ő ilyen iszonyat szolidáris, és nyilván nem mondja ki, hogy így olyan dolgok miatt izgul legfeljebb, vagy olyan dolgokra hívja fel a figyelmünket, ami a rendőrséggel, mint karhatalommal szemben para lehet egy adott helyzetben, nem pedig ő a kerékkötője a dolognak. Ja, oda megyünk. Igen. El kéne intézni egy kiútva egy kórus. Annyira csodálatos lenne. Lent áll az a sok ember, az őrség felállására, az erkélyeken, a beköltözők egyszer csak
megszólal sajnos a cifra palota lett a himnusza. Egy kéz és cifra palota. Ezt tudjuk állítani így a napközisek. Maga az őrség, ki az mágusok. A titkos egyetem az mi? Azt nem lehet előbb belerakni? Melyiket? Most betanult az. De kurva egyszerű, hát nem csak most mit csinálunk előadásban, van egy ilyen ez a titkos szerelem. Hely a titkos egyetem titkosan kezdődik, hely a titkos egyetem titkosan kezdődik, de mégis a végére kivilágosodik. Jobb, mint az kurva jó. Legyen ez. Legyen ez a forradalmi egyetem titkosan kezdődik, hely a titkos egyetem titkosan kezdődik. Hánykor mutattok be 31. 3-kor. Tehát ez kurva jó. És Hát így azt még az így előadás. mutattátok, és utána meg kéne tanítani. Figyelj, ez kurva egyszerű. Nagyon jó, mert egyszerű a szabály is, és ennek kéne a karzaton mindenhol az ablakokba, és akkor leengedni a molinókat. És ti hagyjátok, srácok. Ugye a zenéléssel, most az útszabállal kapcsolatban. Igen. Hát pont ezzel, vagy idefelé jött, azt domáltuk, hogy ezt kell kilogikázni, hogy mikor lenne ez, tehát hogy mondjuk, hogyha nyitjuk az egészet, akkor szívesen zenélünk. Mi nyitásról beszéltünk. És mik a zenék akkor? Mi a harmadik? Nekem a ragasztott a szívet a fejembe, de nem viszek. Szerelem szól. Ez jó. Rezi valamiért nem hangosan, mint... Suttogni szokta, igen. Igen, de hogy ismeritek a Nem én vagyok, aki valamit akar, azt te vagy és nem. Igen, és ezt tudjátok ki. És hogy ez például teljesen... Ez jó. Ez elegáns. Ez jó. Hogy az lesz mondva, hogy gyertek be, maradjatok velünk virasztani, és aztán ez alatt a virasztás alatt meg meglátjuk, hogy hány embert tudunk meggyőzni. Mert végre most lehet, hogy megtörténik az, hogy a hallgatóságnak mondjuk 80%-a itt lesz egy helyen, amire még nem volt példa. Na, ezeket csináltuk tegnap. Úgyhogy megpróbálok most áthozni 100 vagy 150 jelmezt. Egyedül csinálod? Aha. És a hallgatók azok hol vannak? Vagy tegnap ketten kézműveskedtek ezeken a maszkokon között, szóval... Hát, igen. Én Berlinből jöttem meg ma reggel. Ma szállt le a gépen. Bárki. Elég? Maszkban lesznek, szóval kapnak egy eszepes pulcsit. Láthatóan a 600 hallgatóból 15 ember van itt. 32. Mi az info? 32, 64, de hol vannak? Nem mondom. Mi az a határ, amikor beállítani, vagy szerinted emberi? Én szerintem a hallgatóságot képviselni kéne. 15-en nem lehet képviselni, egyedül lehet, vagy 600-an lehet képviselni egy hallgatóságot, vagy 5-en. Megnézzük, hogy nézzünk ki. Feljöttek a színpadra, gyertek! Maszkba egyszerűen ér. Ezzel a szardomaradok. Az lenne a jó, hogyha amint megszólal a duda, az nem azt jelenti, hogy a tiéd véget ér, azt is, hanem a következőé elindul. Szóval arra kéne rá rohanni. Hiszen hagyjunk egy kis teret a mikrofonnak, hogy legyen egy ráfutás, jó? Okés? Jó. Legyen egy nagyobb, egy még nagyobb. Kicsit kéne ráfutás, jó? Legyen meg az a másfél méteres Covid távolság a mikrofonnál, jó? Mehet! Tessék! Tanuljöttem nem hallgatni. Azt hittem, hogy annál rosszabb nem történt itt velem, mint hogy beszorulok a vízbe. Tekintettel arra, hogy minden értelmes és alapvető jogkörétől megfosztották, tekintettel arra, hogy csak is vállalhatatlan kompromisszumok árán tarthatná fenn az önálló vezetés látszatát, tekintettel arra, hogy az egyetem életét a feje fölött szabályozzák, mindenre tekintettel kénytelen a vezetői pozíciókról lemondani. Távozik posztjáról a rektori feladatokat ellátó rektorhelyettes, Novák Eszter oktatási rektorhelyettes és Németh Gábor rektori tanácsadó
leköszön a Színházművészeti és a Film és Média Intézet vezetője Bagosi László, illetve Balázs Gábor, és mindaddig nem vállal vezetője feladatokat, ameddig az egyetem önrendelkezése helyére nem áll. Az egyetem közössége által megválasztott szenátorok szeptember 1-én lemondanak mandátumukról, a további munkát csak is úgy tudják elképzelni, ha a szenátus visszakapja legalább az állami egyetemek szenátusait megillető jogköröket. Gondolkozunk ezen, hogy mivel tudunk kilépni ebből a megszokásból, ebből a magyar megszokásból, hogy elmegyünk tüntetni, megnyugszik a lelkiismeretünk, hazamegyünk, de nem érünk el vele semmit. Úgyhogy én ezért gondolom azt, hogy most addig, ameddig nincs változás, addig minden erőmmel azon leszek, hogy történjen valami. De ahogy az előbb csináltátok egyet feljebb, úgy volt jó, csak így. Érted? Ja, pont úgy, aha, igen. Jó. Jaj, tudunk-e segíteni még ilyen monumentális Mit kell nyomtatni? Ja, jó, kijövök akkor egy pillanat. Spiráktára. Itt van. Szia, Jani! Persze, abszolút. Jönnek a vadhajtások, és meg kell mondani, hogy... Iszonyat. Úgy neveztem, hogy sztoikus eufória, ezt érzem. Akik az egyetemünkre betörnek éppen, hogy átvegyék az uralmat, halottak. Így kezdődik a fekete ellenbeszéd, de jó? Jó! Misi! Jó! Jó! Jó lesz! Arra, hogy álljanak át a másik oldalra. És klinikus eszközökkel ilyen dilettáns módon képzelik intézni egy felsőoktatási intézmény átalakítását és mostantól irányítását is. Eddig és ne tovább.
Köszönöm szépen! Menjünk kicsit le az útról, Léci, vagy arra, vagy arra. Vagy rá a sarokra, vagy arra az oldalra. Köszönjük szépen! Mit csináltok? Egyedülálló! Köszönjük szépen! Döbbenetesen erősek vagytok! Joggal vagytok dühösek! Joggal haragszatok! Joggal vagytok szomorúak! Minden egyes érzésetek jogos! Ennyi. Semmi ütön nélkül! Semmi gyanú nélkül! Semmi gyanú nélkül! Kicsi vagyok én! Erős leszek én! Anyámnál is nagyobb leszek én! Menj föl, és légy szíves, de a Radnai Csillát bemondhatjuk? Mondjad. Hiába jön, mert a technikus nem vállalja tovább. Azt mondta, hogy most... Nem vállalja? Jó. De most kell vége lennie, mert a technikus nem vállalja tovább. Igen, de bemondod az 1 perc néma csöndet is, meg azt is, hogy az egyetem polgárai... Hogy az egyetem polgárai menjenek. Elnézést mindenkitől, akik vállalták, hogy felszólalnak, hogy játszanak itt velünk, és most nem tudom, hogy nem. Bocs. Nagyon gyorsan, egy nagy tapsot neki. De még egy, de még 20 másodpercet. Gyorsan mondd, hogy a hallgatók menjenek be, és aztán mondjuk. Csak egy... Köszönjük, hogy itt voltatok! Az egyetem nem egészen 3 óra múlva megszűnik létezni. Arra kérem az egyetem polgárai, hogy vonuljanak be az egyetemre, várjuk meg az éjfélt, számoljunk vissza, búcsúztassuk el az egyetemet, aztán vírasszunk és gondolkodjunk a jövő lehetőségeiről. Mindenkinek köszönjük, hogy itt voltatok. De még van 1 percünk. Arra kérlek, hogy mielőtt hazamegy. Király volt, Raúl vagyok, szia! Csá! Nem van. Elárulom. Bocs. Hogy menjek be? Köszönjük, tanárul. Igen, reggel. Bocsánat. Bocsánat, beengedtek, légy. Szabad ország, szabad egyetem! Szabad ország, szabad egyetem! Vissza! Látod? Milyen gazódri! Milyen gazódri! Hát akkor az hogy? Kurva lány volt. És minden egyetem foglalátnak lehetünk tanulni, ez pedig itt a mértei. Micsoda, hogy? Ráállt a kamera rá. Itt sem vagyok. Az egyetemi polgárok léphetnek be az épületbe, tehát most mindenki meghívtatok, ez több gáz. Én nem hívtam be, nem tudom, hogy kiket tettek. De ez nem lehetséges, hogy bejönnek a tök idegen emberek ide. Mi van? Kancellár azt mondta, hogy egyetemi polgár jöhet be az épületbe. Most mindenkit behívtatok, az kurvára gáz. Vagy tökre megértem az álláspontodat. Csak a Stilák most engem baszogat, mert őt mindjárt az egész kancellária meg. Ő megvéd. Bejöhet mindenki, aki velünk van, de most így, mert hogy oké, mindenki velünk van, csak most ez elég... Nem ellened vagyok, abszolút melletted. Egy apró kérdést hadd tegyek föl, de az engedély szempontjából egy apró kérdés, hogyha elfoglalnánk amúgy az egyetemet, akkor ahhoz nem kell engedély. Tehát, hogy érted, most egy egyetemfoglalás történik itt ilyen valamilyen formában.
egységben az erő, és azok, akik a tüntetés szervezéssel valamilyen nagyobb felelősséget vállaltak, azok előtt fogunk összezárni mindannyian. Én igazából azokat fogjuk megvédeni. magam miatt aggódom, hogy nem tudom. Persze, Nem csak abszolút értem. És figyelj, nem akarok. hanem a kancellár miatt, aki de nyugodtan mindenki, amit akar. Igen, van. Akik az egyetemünkre betörnek éppen, hogy átvegyék az uralmat, halottak. Nézem őket a képernyőkön, ahogy egymással beszélgetnek, ahogyan nyilatkoznak, és halottakat látok. Halottak beszélnek halottakkal. Nem mi öltük meg őket. A keserűség ölte meg őket. A pénzsóvárság és a hatalomvágy ölte meg őket. Talán sokan itt még meg se születtünk akkor, amikor ez történt velük, és most mégis mi ránk mutogatnak. A múltba ragadtak. És most jönnek, hogy kiradírozzanak minket. Hogy eltüntessenek minket, hogy kilúgozzák ezt az épületet, és bevonszolják ide a múltjukat, amiben megrekedtek, amiben belezavarodtak, és amiből nem tudnak kimászni többé. Csak hogy mi most élünk. Ez a mi jelenünk. És ők mégis ide akarják hozni a múltjukat. A feldolgozatlan traumákat, sérelmeiket kiborítják az aulában, a tanulmányi osztályon, a kollégiumban, a játszóterekben. Hátrafelé nyilaznak. Vélt vagy valós támadóik felé, csak hogy nem térben, hanem időben hátrafelé. A kizökkent időre való tekintettel, amelyet ti egyetemi polgárok születtetek helyre tolni, ebben biztos vagyok, előadok egy dalt, lehet, hogy nem, valaminek az elején, valaminek a végéről. A helyzet az, hogy van itt egy ilyen valami, amit én még csak 2 éve ismerek, de tulajdonképpen létezik már, hogy is, 155 éve. Szerintem ez a dolog, ami az egyetemünk, amit most próbálunk megvédeni, ez megérdemel egy visszaszámlálást. Szóval 10 másodperc múlva, amikor az óra az 1 perchez ér, 60-tól közösen számoljunk vissza. 60! 59! 58! 57! 56! 54! 53! 52! 55! 60! 33! 32! 31! 30! 29! 28! 27! 26! 27! 23! 2! Arra szeretnénk kérni mindenkit, hogy 1 perc néma csönddel tiszteljük meg az elmúlt 155 év egyetemét. Srácok, az van, hogy eltöltött itt rengeteg diák 155 évet, és az van, hogy
hogy nincs visszaútunk. Tehát, hogy fogalmazza, kibaszottul elvünk van mindenből nyilván, de ennél nagyobb csúcspontunk és tetőpontunk nem lesz. Tehát nincs vesztenivalónk. Elvették a szenátusunknak az összes jogát, konkrétan nincsen egyetemünk. Kivéve akkor, hogyha mi most megteremtjük magunknak. Ugye abban megegyezhetünk, hogy ezek után senki olyat nem engedünk be a mi köreinkbe, vagy ebbe az autonómiába, akit nem szeretnénk. Akkor lenne egy kérdésem. Elfoglaljuk az egyetemet? Igen! Akkor miénk az Ódri. Bocsánat, nem akarom megszakítani a bulit, sőt folytassátok utána. Szeretnék egy pár mondatot mondani. Nagyon fontosnak érzem, hogy ezt elmondjam. Azért érzem fontosnak, mert engem itt tavaly októberben megválasztottatok hallgatóönkormányzati elnöknek. És éppen ezért én számon kérhető vagyok a kimondott szóért, nem úgy, mint mások. Én annyit tudok ígérni nektek most itt, és ezt ti vagytok a tanúim, hogy bármi is történjék itt a következő napokban, bármilyen erők is próbálnak itt majd utat törni maguknak, én meg foglak titeket védeni. Bármiáról. Hogy hova megy, tehát amikor vége van, akkor eloszlik a tömeg? Onnantól nem a mi dolgunk. Onnantól mi bemondjuk, hogy vége, és a tömeg az feloszlik. Mozdul, amerre akar, nekünk semmi közünk hozzá. Aki onnan áramlik erre, az hova menne? Az brutális lesz, igen. Mondjuk, hogy nem menjenek. Erőszakosan próbáljuk megállítani őket, vagy hagyjuk őket, hadd menjenek, hogyha menni akarnak. Mert ott jobban elférnek egyszerűen, vagy inkább mondjuk azt itt is üres. Nagyon meg leszünk baszva szerintem így. Igen? Hát elvileg nem megyünk a Kossuth térre, de mindenki oda irány. Tehát a kartával jön egy embertömeg is. Arra ébredtem fel, hogy teljesen ki van ülve az aula. És lejöttem, és hát Pálya Pompónia végzett színésznő volt egyedül ébren. Valamilyen undorító konzervkaját evett. Reggel 8-ra ment órát tartani a Nemes Nagy Ágnesbe, úgyhogy mondta, hogy le kell lépnie, és akkor üresen itt hagyja ezt a teret. Szóval vegyem át az őrséget. És amikor elkezdtek megjelenni az első sajtókamerák, akkor iszonyú tempóban elkezdődött az, hogy járjuk végig a kolit, keltsünk fel mindenkit, aki itt van és aki benne van. És akkor nem tudom, egy ilyen 10 fős társaságot sikerült összeeszkáválni, ami nem sok, de arra elég volt, hogy ezt megcsináljuk, ezt az egész feldíszítést.
és elvitte a sót. Szóval egyre többen jöttek, akkor csináltunk egy kis földön reggelizést utána. Úgyhogy megvan a napi adag, vagy legalábbis a reggeli adag, és most meg abba bízunk, hogy egyre többen fognak jönni. A sajtónak azt ígértük, hogy 3-kor mondunk valamit, illetve délben lesz egy hallgatói fórum, ahol megpróbálunk beszélgetni, meg dönteni dolgokról. Nagyon szeretném, hogy ott meggyőzzük az embereket arról, hogy a portát azt át kéne venni. Kíváncsi vagyok. Küldjük el valahogy a pestis srácokat, könyörgöm. Küldjük el a pestis srácokat, valahogy a falkat. Küldjük el, vagy hívjuk be? Küldjük el. És ha behívjuk őket? Már. Neki nem ment. Zárjuk be őket. Nem jöhet be a sajtó. És vannak még esetleg, akik önnel lehet? Csak egy... És mi a cél? Én azt Ekkor teked nézem. És ön Szabadországban él? Nem, és miért? És azért, mert én szeretném szabadán tenni ezt az országot. Miért nem az most hosszú? Szeretnék segíteni. Ez viszont engem is személy szerint nagyon tudom, érdekel. nagyon érdekel, de nem fogalmazom meg. Jó? Izgulok, és nem akarok ezzel foglalkozni. Szeretnék velük konzultálni, hogy tudok segíteni. Köszönöm. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Tudok valamit segíteni? Bemehetek? Attól függ. Mitől? Itt munkaviszonyban van? Nem. Akkor sajnos nem engedhetjük be, de nagyon köszönünk mindenfajta támogatást, szolidaritást, kiállást, esetleg ételt. Mondjuk igen, már nagyon sok van abból, de hogyha esetleg hosszabb lenne a dolog, akkor majd nagyon köszönjük. Oké. De köszönjük a kedves nyilatkozatot is. Nincs mit. Hűtőt kell szerezni, nagyon gyorsan. Hűtőt kell szerezni, mert unosak egy Lehozzunk a koliból egyet? És lehet hülyeség, de a mi szobánkban van egy, és megpróbálom a szélből mások. Akár. A kancellár azt mondta, egész pontosan, hogy nem fogja állítani semmit, annyi a kérés, hogyha Marinót lógatunk ki, akkor azt ne irodákból tegyük, mert akkor megszoktatja a munkatárs. Azt én értem, de most mi a kancellár engedélyével vagyunk itt benn? Ennek hivatalos engedélyünk nincs a kancellártól, de azt mondta, hogy ő nem fogja állítani ezt. Jó, szóval nem a kancellár engedélyével vagyunk benn. Jönnek, most Mögé, Atti mögé áll mindenki. Dávid csináltam. De itt széltében is kellene. Sorban a széltében, aki elfél előre kéne nyomulni egészen, hogy ez a malinós vonal legyen az Attilának a vonala, és mögötte szét tudjunk oszolni rendesen, jó? Nagy hajrá az Attinak! Az egyetemet éjfélkor egy közös visszaszámlálás után elfoglaltuk. Elutasítjuk a kuratórium és a felügyelőbizottság kinevezésének módját, és így a jelenlegi kuratóriumot és felügyelőbizottságot is. Garantált autonómiát az egyetemnek! Úgy nekem nagyon tetszik, hogy szerintem szépen lassan elkezdik felismerni az emberek, hogy itt ez nem csak a egyetemről szól. Tehát itt nem arról van szó, hogy nem csak arról van szó, hogy itt az SZF-et egyébként támogató emberek, akik mondjuk ide jártak, ide járnak, hogy gyerekük ide jár, stb., hanem ez egy sokkal tágabb cucc tud lenni. És nagyon örülök, hogy dokumentáljátok egyébként. Annak külön örülök, hogy ezen az reszelős, érces baritonomon kell most nem beszélni, hogy megint valaki. Lehet, hogy anyukám. Nem anyukám. És ez lett az életünk most, ez elég kemény.
szerintem arról is nagyon kéne beszélni, hogy mi az, amivel ténylegesen nyomást tudunk gyakorolni a hatalomra, mert azzal, hogy itt vagyunk, valószínűleg nem. És akkor azt szerintem ez kb. Ehhez kapcsolódik, amit mondasz. Illetve azon kéne gondolkodni, hogy sok támogató, meg akik így jönnének, hogy az oké, hogy az egyetem épületében nem jöhetnek be. De hol? De valami fajta átmeneti zsíres. Nem is azt mondom, hogy egy vonulás vagy valami, csak hogy mit tudnak ők, vagy hogyan tudnak. Fogjanak össze. De az Örkénynek volt ez a szolidaritási felhívása, és ők sem tudom pontosan, hogy van. Ők nagyon akarnak csinálni bármit. De miért nem szervezik össze? Nem tök kellene, ha mondjuk holnap lenne ilyen hosszabb blokkar, vagy azt mondom, már nem fog beleférni, arról, hogy hogyan tudunk nyomást gyakorolni, hogy mik azok a módszerek, amiket tényleg, és akkor ez már azzal a fejünkben, hogy tök sok támogató, tök sok ember van erőforrások. Hát szerintem az egy nulladik lépcső, hogy ezt az ügyet ki lehessen tágítani. Tehát, hogy ez, amit te mondasz, szerintem már ez már egy kormányellenes sebvonal, vagy nem tudom. Tehát, hogy most még ez a mai nyilatkozat, ez még inkább erről szól, hogy itt mi a helyzet, és hogy... Hát ezt kell megbeszélni. Szerintem az, hogy kitágítod, ez nem feltétlenül vonja el a figyelmet. Nem, szerintem sem. Ez nem nem feltétlenül direkten kormányellenes, nem hatalomellenes. Ezt például nem tudom. Rivalda. Órák óta jönnek a hírek a szerkesztőségbe, méghozzá az egyetem területéről. Nem tudom, ez mennyire igaz, vagy mennyire kitaláció, de jelenleg több szerkesztőség is ezen dolgozik. Órákon belül álhírek fognak rólatok megjelenni. Az sem kizárt, hogy az álhírek hatására a hatóságok is közbeavatkoznak, és más budapesti egyetemeket is megszállnak. Arról beszélnek, hogy ti odabenn isztok és szétveritek az egyetem épületét. Más egyetemekkel közösen blokkád alá akarjátok venni a belvárost, és a CEU-ról mennek nektek segíteni. Egy pécsi szerkesztő, Egres Béla koordinálja ezeknek a híreknek a szerkesztését. Nem tudom, hogy kicsoda, most látom itt először, nevét se hallottam soha. A Fidelitas is mozgósít, ellentüntetésre készülnek. Erre mondta a Judit, hogy ez az Egres Bélának utána nézett, és egy létező ember, őt ismeri, és hogy ez kockázatos ez a dolog, és ez valid lehet. Tényleg humorral kéne kezelni ezeket az álhír dolgokat, és lehet, hogy inkább nekünk kéne úgy elébe menni, hogy mi magunk megírjuk helyettük, tehát gyorsan megírjuk helyettük az összes lehetséges álhírt. Ki az, akkor most kellene kb. 2 ember, aki erre megalakul? Ádám leszel a felelőssége? Igen. Mára lenne egy akciónk, ami 2 helyszínből áll. 8 órakor indulnánk el innen az egyetemről, lebeszéltük a Székely Krisztával meg a Bodó Viktorral a mai Poppea előadás után a Tapsrendnél, illetve a mai Shakespeare mosónak a Tapsrendjénél. 2 oldalt járásból a Hely a Titkos Egyetemmel beözönlünk a színpadra, énekkel, társulattal, vetítéssel. Igazából mi 10-10 emberre gondoltunk, de lehet 20-20 is, és 40-40 is. Az egy fontos kérdés, hogy nagyon sok mindent meg kell még beszélni, és ezért kérdezem, hogy el kell dönteni közösségileg, hogy most így mi a fontos, hogy Ki az, aki jönne ilyen akcióra? 8 ember. Mi már vagyunk 80, és akkor... Akik itt maradunk, ezt a Vinyánszkis beszélgetésnek a streamjét, mások meg felítanak itt az egyetemen, szóval hogy itt, akik itt maradnak, itt ilyen programok lesznek. Ja, jó, megvan valami. Írjátok! Maszkra is mehet mindenhova, minél több eszefes is. Hogy a Színház és Filmművészeti Egyetem teljes vezetése és a szenátus is lemondott. Közben a hallgatók egy része elfoglalta az egyetemet, és a Vidnyánszky féle kuratórium lemondását követelik. A stúdióban Vidnyánszky Attila. Aki az alapítványi kuratórium elnöke, a Nemzeti Színház főigazgató, és sok-sok titulust sorolhatnék még. Jó estét! Jó estét kell! A tegnapi meg a mai események egyik közös többszöröse mondani valója, hogy az ön személyét, meg az antidemokratikusnak mondott magatartását nem fogadják el az egyetem vezetői, a szenátusa, a diákság.
Ilyen ellenállást látva nem kellene visszavonulnia? Nem gondolkozik rajta? Az a helyzet, hogy az első pillanattól kezdve igazából az egyetem vezetése nem akart elfogadni semmit, ami a változás szempontjából fontos lett volna. Volt lehetőségük tárgyalni önnel? Mindenre volt lehetőség. Közben ők persze mást mondanak, mert elmondják, hogy kaptak öntől egy olyan új alapító okiratot, mindenfajta egyeztetés nélkül, az előző nap, tehát a tegnapi napon az egyetemet, amely az egyetemi autonómia teljes felszámolásáról szól. Nyilván egész más gondolunk a dologról, nyilván ők is tudják, hogy jogszerű ez az SMS, szabályszerűen jött létre és szabályszerű így nem biztos, hogy jogszerűen mindegy, hogy mit írok le. Biztos, hogy nem mindegy. Az a helyzet, hogy csak egy ilyen SMS mentén lehet egyáltalán valami esélye a változásnak. Tárgyaljuk, beszélgessünk. De azután tárgyaljunk, hogy ön ír egy ilyen szabályt, amely mindent kizár, ami voltaképpen az egyetemi autonómia önrendelkezés keretében értelmezhető? Járt az egyetemen mostanában? Hát mostanában nem tudok járni. Hát ma nem tud, de mondjuk az előbb, mert nem engedik be a diákok. De az előző napokban, az előző hetekben? Nem, az előző napokban esetekben sem. Nem lett volna baráti gesztus? Viszont kommunikáltam, és háttérbeszélgetéseket folytattam. Az jött, hogy mi önjelöltek vagyunk egész konkrétan. Ez a kifejezés hangzott el. Tehát nagyon-nagyon nehéz ilyen helyzetből valamit is kialakítani. Áldozatnak látja ebben a helyzetben saját magát? Nem. Én azért mondom el a sérelmeimet, hogy mások ismerjenek rá a sajátjaikra. És tele van a telefonom a mások sérelmeivel. Sajnos egy olyan félelem uralkodik, hogy még mindig nem mernek megszólalni. Kik? A szakma egy jelentős része. Nagyon-nagyon kiélezett a helyzet. Nem, most sem harcolok. Most is azt mondom, hogy garantálom azt, vagy garantáljuk azt, hogy azok a tanárok, akik ott vannak, vihetik tovább az osztályokat, diákok megkapják a tanáraikat. De mellettük elindulnak más osztályok is, másfajta gondolattal, és hát elindul egy szakmai párbeszéd. Mi az a másfajta gondolat? Ezt le tudjuk írni? Karsai Györgynek én nem fogom soha tudni elmagyarázni, hogy mi a nemzet, meg a haza, meg a kereszténység. Viszont mert nem tudom. De várja, miért nem tudja? Mert alkalmatlan arra, hogy befogadja azt, amit én gondolom. Miért lenne? Gondolkodó ember? Az igen, csak a gondolkodása ebben a tekintetben kizárólagos és kirekesztő. Egyszerűen le kell ülni beszélgetni. Gyere ide, bazd meg! Köszönöm szépen. Vigyázz ki, Attila, köszönöm szépen. Ön is. De annyira te így feltűzesett. Igen, és volt, aki majdnem elsírta magát, láttátok? Ilyen jó. Egyetem. A kutyások és a volt hallgatók. Hát most, mentek őszintén. Jó. Kezd az jönni. És akkor ezt Az olyan legtöbb, én nem fogom én sem. Igen. Ma délután este felé érkezem. Hajrá, veletek vagyunk. How long
that the students are going to stay with. As long as we're not getting the guarantees of the autonomy of the university. Ez már a harmadik szám. Most magamra vállaltam ezt, hogy ifjúság körében nagyon boldog vagyok. Majd holnaptól, de veled akarom. Igen. Egy kézre. Na jó. Hát ezt most fixáljuk akkor. Így az életem végéig. Igen. Figyelj, és hogy tervezitek ezt, hogyha nem jártok sikerrel, akkor minden opciót biztos végigrágtatok, nem? Igen, igazából a következő ilyen pont, hogy mi legyen, az az, hogy elkezdődik a tanítás, akkor ez hogyan működik tovább, vagy hogy itt mi lesz. De ez annyira megosztó dolog, hogy ez mindig egy még tolva van, addig, amíg oda nem érünk. És ha csak egyszerűen oda sétálnak mögéjük, van egy vállérintés, és tök elegánsan, finoman. Ugyanezzel lesz a... Beviszem, jó? Várjál, azt mondják azt hagyit is. Hagyit. Dokumentálják, és tőlük kapjuk. Nézd, oda tud zoomolni. Tőle kapjuk. Nagyon hálás. Elküldöm szívesen ezeket a képeket, mert szívügyemnek tartom. És más lehetőség nincs, csak ez, amit most ők csinálnak. Láttam, hogy ez jó ember, és mit tudsz hogy ebben semmi energia nincs el, hogy kedvesen elmondjuk a sajtónak az összes kis belső információnkat, semmi titok nincs a dologban. És hát ez is, hogy ez elhangozhatott, hogy megegyeztek abban a kuratórium meg a tanárikat. Ez milyen mondatkezdés. Nem is olyan. Megegyeztek abban, hogy az a legfontosabb, hogy folytassuk az oktatást. Igen, az engem is meglepett. Volt egy ilyen mondat, hogy... De lehet, hogy úgy értették, hogy megegyeztünk a diákokkal abban. Már az is baj. Akciókat kéne tolni, látvány. Mindenkinek legalább van 10 ötlete. Igen, azért, hogy kíváncsiak legyenek az emberek arra, hogy nem mondok semmit. Mert emberek kurvára várják azt, hogy végre valaki ne fejet hajtson. De miért nem vonulunk oda a képzőhöz? Ha a képzősök is el akarják barikádozni magukat, és ők is fel akarnak állni, de nagyon gyorsan, mert nem készítették elő egy hónapig. Egy gondnak leszette az egészet elvileg. És akkor érted, ha mi oda megyünk, és nem, szimpatizálni, vagy szolidaritálni. De miért nem kérjük meg őket, hogy akkor de vannak olyan tervek, hogy foglaljanak, én úgy tudom. És hogyha foglalnának, akkor viszont nekünk szerintem kutya kötelességünk lenne nem a Pintér Bélához csak vonulni, hanem a más egyetemekhez is vonulni, de úgy, hogy akkor nem 30 ember, és nem szimbolikusan, hanem egyszerűen odavonulunk, ott állunk egy kicsit, aztán visszavonulunk. Ma is mennénk egyébként ilyen körre. Ördög Tomi meg Pintér Béla, ez a kettő. Ahogy én mondom, Szabival beszéltünk tegnap este, ez kurva jó. És most kaptam egy ilyen információt, hogy ezen a beszélgetésen elhangzott egy ilyen is, hogy Vignyánszky fél a hallgatóktól, fél attól, hogy bejön ide és fizikai atrocitás érti. És erről kérdezte az uporékat, hogy ez szerintük elképzelhető-e. Uporékára azt mondták, hogy nem. Őket be kéne rántani abba, hogy ők is radikalizálódjanak és tegyenek lépéseket, nem az, hogy velünk vállalnak szolidaritást, hanem hogy magukért kiállnak úgy, hogy csatlakoznak hozzánk a mi követeléseinket magukra átértelmezve. Igen, Bodó azt mondtam, hogy a Times is lehozta. Most én már láttam, lehozta a New York Times. Itt volt a Times is, illetve a Bodó az nemzetközi színházi szervezeteket megkeresett. És én szerintem most lehet, hogy még egy napot lehetne várni, és fel lehetne keresni néhány külföldi alkotót,
neveket, amikről még beszéltek, és de most jön el annak az ideje, hogy egy-egy ilyen, mert az izéval és az élő szobrokkal is az van, hogy már jelentkeznek be emberek holnapra, holnap utánra, mert egyszerűen menő. Ez a fél év értelmezhetetlen innentől kezdve. Tehát, hogy ez a fél év ez nincsenek tanárok, nincsen vezetőség, és hogy nem drasztikusabb lépéseket kell. Hát, vagy kijelenteni, hogy mi ezt a fél évet nem fogadjuk el egy hivatalos állami fél évnek, az online képzés nálunk nem értelmezhető, egy fél évünk volt, amikor kipróbáltuk, színészek, rendezők nem tudtuk a képzésünket folytatni. Azt már megbeszéljük, de jó. Ez egy nagyon jó ez már vélemény szerintem. De nagyon jó, hogy ezt tudjuk. Igen, persze. Igen. Illetve beszéltünk arról, hogy folytatjuk ezeket az akciókat, hogy péntekre tök jó lenne, hogyha az akadémisták zenélnének ennél a Szignálnál, hogy akkor ők jönnek. Tök jó. Tök jó. Erő nem szül jogot, az erő nem szül jogot. Nem, persze, de most belső szabályzat szerint is kijelöltünk dohányzásra egy területet itt az Ódri mögött, ami van, a raktárnak ez a külső nyitott része, ez lett kijelölve arra. Tehát akkor tartsuk meg az épületen kívül 5 méter távolságra való dohányzást. Jó. Fasza. Ne nagyon bagózzunk itt. Magyarország parlamentjében elfogadásra került az a törvény, amely lehetővé teszi, hogy ezekkel az értékekkel ellentétes módon működjön az egyetemünk. Ezért megpróbáljuk eljutatni ezt a dokumentumot az országházba. Mi megkapaszkodunk az egyetem kapujában, és láncot alkotva addig nyújtózunk, amíg érünk. Innentől van szükségünk rátok. Álljunk stafétaláncot a Vas utcától a parlamentig. Ja, hogy ez mag... Ja, hogy ez most már sajt. Szerintem konkrétan ez. Oké. Úristen, ezt valaki tudja, ezt hogy kell mondani? A bukarestiek egyetemét? A Karadzsiále. Támogatásukról biztosítottak. Karadzsiále Bukaresti Színművészeti Egyetem, Vadfruttik zenekar, Vasas Szakszervezeti Szövetség, Virtuális Aula, régi MTV munkatársai, Veslei János Lelkészképző Főiskola szenátusa, Zeneakadémia Hallgatói Önkormányzata, zenészek és zenei háttéremberek.
Sziasztok! Eljöttünk mi is, a Független Zeneakadémistát. Mi mással tudnánk jobban kifejezni azt, hogy veletek vagyunk, hogyha énekelünk nektek és zenélünk egyet, mert ez a mi szakmánk. És fogadjátok szeretettel, csatlakozzatok be, és kitartást, és mind veletek vagyunk. Gyerünk, pörgessük, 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 ott a karta! Gyerünk, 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 gyerünk! Megy tovább a karta! Megy tovább a karta! 0-2-es a szolidaritás! Van még erre? Valami csak elég lesz. Közben Csernai Misi elmondja a szöveget, és megfogja, hívon a rendőrökhez, jó? De most már nem kell most találni. Nem, még nem. Van még időd. Mennyi idő van még? Most ő irá inkább, jó? Ez szuper, ez szuper. Ez így kurva, nagyon elegáns vagy, Misi. Nagyon elegáns vagy. Hagyjatok már végre. Már itt van a sarkon a karta, mindenki tegye fel a kezét, fesztiválozva van! Jól fogod mondani úgyis. Megvan a beszédet. A beszédet megvan, nem? Megvan, de... Azt mondd nyugodtan. Az jó volt az a beszéd. Ezek az utolsó percek! Kell csinálni, nem érted meg. Felállni segítsetek majd. Itt van! Ott jön! Itt jön! Itt jön! Meg vagyok. Meg vagyok. Tartsátok! Úgy kell jönni a kártyának, fújjátok át, fújjátok szalapot! Nagyon óvatosan. Nagyon óvatosan. Add már ide! Pillanat! Nem kell kinyitni, srác! Jó, nyugalom, odaadjuk a fordíts! Jó, nagyon jó, nagyon jó. Misi, nagyon fel. Itt a karta! Ez a karta ma Udvaros Dolcsától indult el a Szentkirály utcából, most pedig az egyik legfiatalabb gólyánk fogja kirakni ide, és így öröklődik. Most azt mondják, hogy nem. Nem. Tedd le. És itt hagytuk! Egyetem! Titkosan kezdődik, hely a titkos egyetem, titkosan kezdődik, mégis utoljára kivilágosodik. Mégis utoljára kivilágosodik. Estét, szevasz! Jó estét kívánok! Betyárvező. Köszöntünk, de most nem tudom, hogy azért tisztában vagy-e vele, hogy téged ugyan az SFE kuratóriumának élére neveztek ki, de a történelmi szereped az ennél sokkal messzebbre mutat, mert ahogy ugye Konok Péter is megmondta, miattad omlik össze a NER. Itt a vég, nem? Hát igen. Nem tudom ezt kommentálni, tehát nem is akarom kommentálni. A 18-20 éves fiatalok ugye nem álltak veled szóba, és gondolja Konok, hogy emiatt akkor most mindenképpen megbukott az Orbán. Azt gondolják, hogy ez most tényleg itt a forradalom, az igazi forradalom kezdete. Az a döbbenetes, hogy egyszerre jelen van egy ilyen borzasztó megfelelési vágy, ugyanakkor meg van egy hihetetlen gőg. Tehát alig kezdtek el valamit csinálni, még benn sincsenek a szakmában, de már alkotóknak nevezik magukat. Tehát olyan döbbenetes
hibás helyzetfelismerés, annyira hiányzik az alázat a szakma iránt, a kollégák iránt, a múlt iránt, a jelen nagyjai iránt. A válogatás is olyan, hogy eltűntek a naivák, eltűnt a hős típus, kicsi embereket ábrázolunk, ahhoz furcsa kicsi emberkék kellenek, nincs kivel azonosulni már, tehát nagyon kevés a szép ember, és ezt félnek kimondani, hogy a szakmánk lényegi része például ez is, hogy így válogassunk. Persze, ez egy óriási probléma, és hát még egyszer mondom, tehát ez az alázat nélkül nem lehet ebben a szakmában előre haladni. A kassai polgárok előadást játsszák a Nemzeti Színházban, és picit utána mentünk ennek a darabnak, miről szól, és meglepve konstatáltuk, hogy elképesztően érvényes ez a történet ránk. Szerencsénkre éppen olyan monológiai voltak, amik arról szólnak, hogy milyen fontos a jog és a lelkiismeretesség, és hogy az egyéni embernek rá kell ébrednie arra, hogy kiállhat a jogaiért, megvédheti azokat. És hogy találtunk is 2 monológot, amit 2 színész el fog mondani az érkező nézőknek, hogy elérjük azt a hatást, hogy amikor a nézők Rátóti Zoltán szájából hallják ezeket a szövegeket, akkor valójában teljesen más megvilágításba kerüljen. Ugyanazt a szöveget kell majd elmondani a Rátótinak, amit előtte egy FreeSF-és tüntetődiák is elmondott a maga védelmében. Kassa védje meg jogát, védje meg házait, védje meg mesterségét. Amíg van alkú, védje szóval. Ha nincs jog többé, védje mással. Mondd meg a királynak, mondd meg a nádornak és a pereputyjának, hogy jog nélkül nincs emberi élet. Ezt üzenik Kassa polgárai. Beszélni akarok. Azt mondtad, főbíró úr, nézzen messzire, aki a király alkuszik. A polgár messzire néz és látja, hogy mindenfelé ő építi az új világot. A paraszt és a polgár. Minden teher az övék. Ki fizet minden sarcot, adót, dézsmát, vérdíjat és tizedet? A paraszt és a polgár. És Isten hallgat. A malom őről. Még egyet fordul, és én is a kövek között leszek. És még egyet, és a fiam is. Még egyet, és mind, akik ma élünk. Azt mondtad, hős, aki nem kérdez, hanem cselekszik, mikor itt a pillanat. Igazat mondtál. Itt a pillanat.
megéreztem valamiféle szikrát, amire már nagyon régóta várok, akkor, amikor akció volt, és át kellett menni az egyik helyről a másikra, mert máshol kezdték kiengedni az embereket. És megéreztem azt a szikrát, amit érezhet az ember akkor is, amikor mondjuk egy formációban nyomul a rendőrfallal szembe. És nagyon jó érzés volt. ...42 nemzetközi hírű alkotó közös nyilatkozata. Mi alulírottak az SZSZ hiteles vezetése mellett állunk. Arra kérjük a magyar kormányt, hogy állítsa vissza az egyetem művészi kreativitáshoz, akadémiai kutatáshoz, oktatáshoz elengedhetetlen autonómiáját. 42 aláíró, közöttük Carrie Churchill, Kate Blanchett, David Hare, David Lamb, Helen Mirren, Joe Wright, Martin Sherman, Peter Brook, Salman Rushdie. It's Sunday. You know what they use this? It's Sunday. Don't bother me because it's Sunday. Don't bother me because it's Sunday. Don't bother me because it's Sunday. It's Sunday. It's Sunday. Don't bother me because it's Sunday. It's Sunday. It's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday. Because it's Sunday. Don't bother me on motherfucking Sunday. Because it's Sunday, man. Because it's Sunday, man. On motherfucking Sunday, man.